Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy aktuális jóslás. Keverem, kavarom a kártyákat, és megnézzük azt, hogy mit mutatnak a képek. Itt látható egy tolvaj. Ez a tolvaj valamit ellop tőled. Légy óvatos. Ez nem csak a pénzt jelentheti, hanem valaki rabolja az idődet, valaki rabolja az energiádat, de megnézzük a többi kártyát is, mert ennek a tolvajnak lehet egy jó közlése is, ha például rossz kártyákat eltávolít. Itt látható a házasság. Az lehet, hogy ő felbontja a házasságát. Ez a kép utalhat bizonyos szerződésekre is, és ha a tolvaj ezt eltávolítja, akkor lehet, hogy abban a helyzetben vagy, hogy vársz valamire, mint például egy munkahelyi szerződésre, és nem kapod meg, hiszen a tolvaj eltávolítja ezt. Amennyiben ennek a férfinak még van kapcsolata, akkor a tolvaj eltávolítja ezt a nőt, és ami kettőtöket illet, itt látható, hogy szerencsétek lesz a szerelmet illetően. Lesz közeledés, egy találkozás, nagyon romantikusnak tűnik ez a kártya. Itt ez a hajó utal a reményre, de jelent utazásokat, változásokat is. Lehet, hogy lesz egy közös nyaralás, vagy ő külföldön él és meglátogat téged. Amit a hajó még jelent, ez a remény. Itt ő látható, ez a férfi, és beszélni akar veled, hiszen ezt szimbolizálja a papagáj. Itt lesz egy szerencsés fordulat. Bizonyos személyek eltávolodnak tőle, és akkor lesz közeledés, beszélgetés, itt van a szerencse. Ez a férfi jó indulattal közeledik hozzád, kimutatja az élet erejét, amire az oroszlán utal. Össze fogtok jönni, hiszen ez a terve akar veled találkozni, akar veled beszélni. Itt lesz ajándék. Amit ez a kártya még jelenthet, hogy úgy karácsonyig alakulnak itt ki a dolgok. Itt van veszteség ugyan, hiszen ez a tolvaj megjelenik itt a képen. Az is lehet, hogy valaki ellopott tőle valamit, és itt ez a találkozás téged illet, itt látható ez a romantikus nyaralás, beszédek, szerencse, itt is találkozás, ajándékok, és itt megjelenik az életerő. És ezzel az erővel ő be tudja bizonyítani magát, és jó szándékokkal közeledik hozzád. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderá!